Gyere ide! Mindjárt szólok a Marikának. Igaza van. Maradjál már, A Miki írnál bácsi. magadat. Csak a Mikit várom. Mi? Menjél már veségedre. Hát még azt mondja, hogy itt vannak. Há, igaza van, hol? Hát honnan tudjam? Hát Azt mondja, itt vannak dolgok. Nincs, itt van, gyere már be, Dick. Menjél már, nem pedig, Dick. nem szórakozz. Ne szórakozzál velem, jó? Nem vagyok neked a izé. Ja, szólok a Marikának. Ne szóljál neki, minek szólsz? Azért. Mindjárt jön a Mikoszt, akkor megyünk el. Jó. Na. Akkor most... Maradjál már, ne szórakozzál már velem, bazd meg, nem vagyok neked. Itt volt né, Sárika. Csári! Mi van? Várjál már. Menjél meg egyszer. Dick, aha, ki van itt csak? Ah, hova mész, Dick, ez a... Geci. Hova mész? Goly! Mi? Ah, Dick. Csári! Viszi magával a táskát, abban van a pénz, hogy minden rohadjon meg. A geci. Nem baj. Gyere, miénk a ház. Ki úr a háznak, ki úr a háznak.